porckorongserv kialakulása leggyakrabban a gerincferdülésre, az ülőmunkára és a méhhátizmok gyengeségére vezethető vissza. Az esetek 90%-ában a porckorongserv műtét nélkül gyógyítható, a páciens aktív részvételével, valamilyen mozgásterápia segítségével. Azoknak, akik úgy döntenek, hogy műtét nélkül szeretnének gyógyulni, nagy segítséget nyújthat az Evminov gerincterápia, hiszen ez a módszer nem csak a tüneteket enyhíti, hanem a betegség valódi okát szünteti meg, az instabil gerincet stabilizálja és a porckorongokat táplálja. Ezt a módszert Ukrajnában orvosok és gyógytornászok segítségével fejlesztették ki, és 15 éve több mint 300 000 embernek nyújt segítséget. Az Evminov gerinctorna különlegessége abban rejlik, hogy a csigolyákat fokozatosan adagolt és kontrollált nyújtó gyakorlatokkal távolítja egymástól, így ad lehetőséget az összelapult és folyadékot veszített porckorongoknak a regenerálódásra és folyadékfelvételre. Az így nyert csigolya közti résekben felszabadulnak a nyomás alól a gerincveléből kilépő idegek, ami a fájdalom csökkenéséhez, majd megszűnéséhez vezet. Még a legerősebb lábba sugárzó zsibbadások és fájdalmak is megszüntethetőek az esetek 98%-ában 4-6 hét alatt. Ha már fájdalommentessé tettük a gerincet, ezt az állapotot meg is kell őrizni. Ezt a célt szolgálják a profilaktoron végezhető, statikus és dinamikus erőgyakorlatok, melyek egy fájdalommentes, erős gerincet eredményeznek. A nyújtás közben végzett erőgyakorlatok gyorsabban fejlesztik a méhhátizmokat, mint a talajon végzett hasonló tornagyakorlatok. A nyújtás másik nagy előnye, hogy a tornagyakorlatok teljesen biztonságosan, a porckorongok sérülés veszélye nélkül végezhetőek. Az eredmény 1-2 hónapon belül érezhető, és még egy nagy, gyógyi tüneteket okozó sérv is 1 év alatt teljesen tünetmentessé tehető. Várjuk Önt is központunkban, próbálja ki ezt a remek módszert!